Hortobágy egyik legkedveltebb programjáról beszélünk. Tavaly évben volt ménesünk 350 éves, nem tudtuk megünnepelni. Hát ennek megfelelően készülünk az idei programokkal, és várjuk a vendégeket. Nagyon remélem, hogy soha nem látott mennyiségben érkeznek hozzánk, és azt fogják majd tapasztalni, hogy no, tényleg oda tettük magunkat. Ez a két év nem múlt el nyomtalanul, igenis tudunk még hortobágyi lovasnapot szervezni. A pásztorhagyományokat úgy kell tudni bemutatni, hogy ne rettentsük el vele az embereket. Tehát ha én nagyon tudományosan viszem elébük ezt a témát, akkor rájönnek arra, hogy nem tudnak azonosulni vele. Épp ezért nagyon nehéz feladat, hogy ne bóvlit állítsunk elő, megtaláljuk azt az egyensúlyt, amivel ide tudjuk csalogatni az embereket, és be tudjuk mutatni nekik azt a múltat, amit az őseink képviseltek. Azt szoktam mondani, hogy azért ez az ország több mint 1100 éve itt van a Kárpát-medencében, ez bizony a pásztorok munkájának köszönhető, hisz azt a gazdasági alapot, amit ahhoz kell, hogy egy ország üzemeljen, ezt ők állították elő. Innentől kezdve úgy hiszem, hogy erről nem szabad megfeledkezni, mert ha erről elfeledkezünk a pásztorkultúránkról, akkor a saját gyökerünket tépjük ki, és hát biztos vagyok benne, hogy az a nép, amelyik ezt megteszi, az nem sokáig marad fönt a történelem folyamán. Amikor a fiatalságot elragadják a kütyük, akkor már sokkal nehezebb őket megszólítani, bár ez sem lehetetlen feladat, hisz ha minőségi szórakozást kínálunk nekik, akkor azért le tudják rakni azt a telefont, vagy azt a tabletet. De egy kisgyereket mindig sokkal könnyebb elvarázsolni, és ezért is bíztatok mindenkit, aki gondolkozik azon, hogy eljön a rendezvényre. Bíztatok mindenkit, aki kisgyerekkel jönne, hogy induljon útnak, mert jó fogják érezni magukat. A debreceniek ma is úgy tekintenek Hortobágyra, mint a város részére, hiszen ha kicsit a történelmi múltba visszarévedünk a 17., 18., 16. század környékén, Debrecen egy hatalmas birtokrendszerrel rendelkezett, több mint 1000 négyzetkilométeren gazdálkodott, a füredi határtól egészen a gúti erdőkig a hortobágyi pusztákat is beleértve. És hát a debreceni gazdák itt legeltették állataikat, tehát elképesztően erős a történelmi összeköttetés, a kapcsolat Debrecen és Hortobágy között. És amikor 2015-ben megfogalmazódott bennünk az a gondolat, hogy ezt a kapcsolatot újra éleszteni kellene, újra meg kellene erősíteni, akkor kézenfekvő volt, hogy a lovasnapok kapcsán kezdjük el az együttműködésünket. És 2015-től kezdődően Debrecen városa támogatóként is és szervezőként is szerepet vállal a hortobágyi lovasnapok megrendezésében. A városi ember számára ez az szinte érintetlen természeti környezet rengeteg értéket, érdekességet rejt, és hát a ló, ami a nemzeti kultúránk nagyon fontos része, a lovas kultúra, az szintén nagyon sok látnivalót enged majd meg számunkra. Rengeteg program lesz, közel 1000 ló, lovasok, a pásztori élet képviselői, a pásztorkultúra, a lovaskultúra bemutatása, kulturális programok, gasztronómiai események, több mint 3 mázsa, racka és szürke marha húsából készülnek majd az ételek, slambuc. Tehát aki ezeket szereti, aki ezeket kedveli, mindenképpen itt a helye. Yeah.